Egy 5G-vel támogatott mobilrobotikai alkalmazást fogok nektek bemutatni, amiben egy kis teljesítményű Raspberry Pi-re épülő egyszerű robotot fogunk bonyolultabb algoritmusok, például pályatervezés, pályakövetés, térképalkotás és ehhez hasonlókra használni. Maga a robotnak a beépített számítási teljesítmény, a Raspberry Pi 3-as, az nem lenne önmagában alkalmas arra, hogy ilyen számítási igényű dolgokat futtassunk rajta, és emiatt hívjuk segítségül a BME-n, a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetemen elérhető 5G privát hálózatot, annak is az 5G Mobile Edge Cloud szolgáltatását. Az alkalmazásunkban 3 számítógép vesz részt, egyrészt a kis robotnak a Raspberry Pi-je, másrészt az 5G Mobile Edge Cloudban az applikációs szerver, harmadrészt pedig egy felügyeleti számítógép, amiről az egészet vezérelni fogjuk. A képen a robot mellett látható ennek a felügyeleti számítógépnek egy terminálablaka, illetve egy másik terminálablak, amiben az 5G applikációs szervernek az aktuális processzor terheltségét láthatjuk. Itt azt látjuk, hogy jelenleg nem fut rajta semmi. Hogyha elindítjuk a programot a felügyeleti gépen, akkor az egyszerre küld parancsokat a Raspberry Pi-nek, illetve az 5G Mobile Edge szervernek is. Különböző szoftvermodulok különböző helyeken indulnak el. Lokálisan a kis gépen, a kis Raspberry-n ugye magának a lidarnak a kezelése és a motoroknak a kezelése, láthatjuk, hogy elkezdett forogni ez a lézeres távolságszkenner, és azt is láthatjuk, hogy a szerveren is elindultak különböző futtatható alkalmazások, futó alkalmazások, hiszen a processzor terheltség jelentősen megnövekedett. A felügyeleti gépen elindult még egy grafikus alkalmazás is, ami azt vizualizálja, hogy a robot mit gondol a környezetéről. Itt a roboton futó program az nem is csak egy helyen fut, hanem ugye több helyen, ugye a roboton és az applikációs szerveren. Itt láthatjuk, hogy készül egyfelől egy térkép az aktuális lidarmérések alapján, a sárga pöttyök a lidarmérések, és mellette láthatjuk a térképet. A robot ez alapján lokalizálja is magát, ha mozog, akkor egyre pontosabb képe van arról, hogy merre is jár. Itt látható ez a lila ellipszis, ami bizonytalanságot mutatja, most hirtelen már összement. A térképezés, illetve a navigáció, ahogy említettem, az 5G Mobile Edge szerveren fut. Ezek azok az algoritmusok, amik önmagukban egy Raspberry Pi méretű gépen nem futtathatók, és így egyébként az egész összetett alkalmazás láthatjuk, hogy szépen működtethető. Ez nem lenne lehetséges akkor, hogyha önmagában csak a Raspberry Pi-n szeretnénk futtatni. Ahhoz, hogy ez működhessen, a robotnak is az 5G hálózathoz kell kapcsolódnia, illetve a felügyeleti gépnek is. Ehhez egy 5G CP-et használunk, és az 5G hálózatnak az elérhetőség, lefedettsége segít abban, hogy például egy ilyen mobil robotos navigációs esetben egy épületen belül bárhova el tudjunk menni, nagyobb lefedettség érhető, mint egy hagyományos Wi-Fi hálózattal. Köszönöm szépen a figyelmet, viszontlátásra, sziasztok!